Legalább 60%-os béremelésre lenne szükség ahhoz, hogy meg lehessen állítani a tanárok elvándorlását, vélik a pedagógus szakszervezetek. A PS és a PDS szerint is problémát jelent, hogy még ma is a 2014-es minimálbérből számítják ki a tanárok fizetését. A DK szerint a kormány által felvett devizahitelből jutna a pedagógusok bérének emelésére is. Az MSZP úgy látja, a következő kormány 4 év alatt, 2 lépcsőben képes lenne akár 65%-ot is emelni. Én úgy látom, hogy a következő évben lehetséges egy 10%-os emelés a pedagógusoknál. És ha a gazdaság teljesítménye nem csökken, akkor 2023-ban egy nagyobb bérrendezésre is számíthatnak a pedagógusok Orbán Viktor szerint. Nem tudni ez pontosan mit jelentene. A PS alelnöke viszont a Spirit FM-nek konkrét számot mondott, amivel szerinte megállítható lenne a tanárok elvándorlása. Az elvándorlás megállítását legalább egy 60-70%-os béremeléssel. 60-70%? 30-ról hát, volt korábban szó. A 30% az arra elegendő, hogy a garantált bérminimumra, a tábla szerinti bérbe felzárkóztassák a pályakezdő fiatalokat. A pedagógusok demokratikus szakszervezete szerint is az okozza a problémát, hogy még mindig a 2014-es minimálbér alapján számolják ki a pedagógusi fizetéseket, viszont a jelenlegi minimálbérhez képest ez 60-65%-os lemaradást jelent. Ha felemelik a minimálbéreket 200 000 forintra, akkor megint csak elmaradnak, még a 60-65%-a felemelt bérek is attól a szinttől, aminek kellene lennie, ha a kormány tartaná magát ahhoz, hogy a mindenkori minimálbérhez köti a pedagógus béreket. Az Emmi Híradón kérdésére felidézte, hogy a kormány 2020-ban a járvány okozta gazdasági nehézségek közepette is 10%-os béremelést biztosított a pedagógusoknak, és ahogy ezt a miniszterelnök is mondta, egy hasonló léptékű béremelésnek várhatóan januártól biztosíthatók a pénzügyi feltételei. Ezt 2023-ban egy nagyobb mértékű bérrendezés követheti. Orbán Viktor korábban azt mondta, nem tudnak egyszerre minden területen bért emelni, ez csak a gazdasági növekedéssel szinkronban lehet megtenni, különben hitelt kell felvenni. A DK képviselője szerint viszont a kormány az elmúlt hónapban így is rendkívül magas összegben vett fel devizahitelt. A hitelt már fölvették, ezt a hitelt most elköltik, de ha már itt tesznek, akkor legalább ezt költhetnék valamilyen hasznos célra is, például a pedagógusok régóta aktuális béremelésére. Nagyon felemás volt. Az MSZP azt javasolja a következő kormánynak, hogy 2 lépésben emelje meg a pedagógusok bérét. Ez pedig kezdje azzal, hogy a vetítési alapot a mindenkori minimálbérhez köti. 4 év alatt egészen egy jó masszív 60-65%-os béremelésig el kell jutni a következő kormánynak. Ez az a minimum, ez az a kritikus mennyiség a béremelésnek, így 2 lépcsőben, hogy egyáltalán a pályán tartsuk a pedagógusokat, és valamilyen módon vonzóvá tegyük a fiataloknak a pályát. Kunhalmi Ágnes szerint ez egy tartható ütemezés, amit bár megérezne a költségvetés, mégsem rogyna meg tőle.